Támogató mamák a közösségi oldalon szervezkednek, ahol a szoptatással kapcsolatos tippek mellett szükség mutatkozott nyilvános összejövetelek megszervezésére is. Azért vagyunk itt, hogy felhívjuk a polgárok figyelmét arra, a szoptatás nem szégyen. Nemrégiben voltam egy előadáson, ahol elhangzott az anyatej, tápláló folyadék és gyógyszer. Mi azért vagyunk itt, hogy megetessük a csecsemőinket és óvjuk egészségüket. Nem szégyen a város bármelyik padján vagy lépcsőjén megszoptatni gyermekünket. Újvidéken csupán a Limáni Parkban és a strandon van csecsemőszoptatásra kialakított házikó. A kisbabákat 2 óránként kell szoptatni, ilyenkor a mamák választhatnak. Vagy elodázzák az etetést, vagy pedig nyilvános helyen szoptatják meg csecsemőjüket. Észrevettük a tekinteteket, főleg a nőktől, az édesanyáktól, idősebb nőktől, de így még semmi probléma nem volt. De továbbra is szoptatom, ahol kell, ahol kéri. Most nem bírom neki megmondani, hogy most nem bíz kapni, vagy elmagyarázni, ugyanúgy, mikor az ember megéhezik, akkor vesz egy pizzaszalátot az utcán, és eszi. Nem volt nekem személyesen rossz tapasztalatom, mert régen nem is voltunk kint, de mikor kisebb volt, akkor persze, akár mikor éhes volt, akkor akár hun voltunk, ottan kapott enni. Csak nem volt soha rossz tapasztalatom, de hallottam másoktól, hogy meg egy arcon ki volt dobva egy kávézóból ebből az okból, mert szoptatott. Augusztus 1-e és 7-e között van a szoptatás nemzetközi hete, amikor újabb eseményeket szerveznek majd a téma kapcsán.